Bálint Szabolcs vagyok. Ez azért fontos, mert 73 évvel ezelőtt, október 18-án itt születtem ebben a kerületben, pontosan Mátyásföldön, és hát sajnos 50 évvel ezelőtt elköltöztem, de a lelkemben és a szívemben ma is Mátyásföldű vagyok. Talán látok egy-két ismerős arcot, de abban nem vagyok biztos, hogy engem megismernek. Mondom, hogy október 18-án lesz a születés. Mondandómnak azt a címet adtam, hogy verses prózai egyveleg egy gyönyörű kiállítás margójára, kedves költőim segítségével. Kosztolányi Dezső mostan színes mintától áll. Legszebb a sárga. Sok-sok levelet tintával írnék egy kislánynak. Egy kislánynak, akit szeretek. Krix-kraxokat, japán betűket írnék, és egy kacskaringós, kedves madarat. És akarok még sok más színű tintát. Bronzot, ezüstöt, zöldet, aranyat. És kellene még sok 100 és 1000. És kellene még aztán millió. Tréfás villan, porszínű, néma szürke, szemérmetes, szerelmes, rikító. És kellene szomorú vívara, és téglabarna, és kék is, de halvány, akár a színes kapolvat árnyon, augusztusi délkor a kapuvarján. És akarok még égő pirosat, vérszínűt, mint a méhes alkonyat. És akkor írnék. Mindig írnék. Kékkel húgomnak, anyámnak aranyat. Aranyimát írnék az én anyámnak. Aranytüzet, aranyszót, mint a hajnal. És el nem unnám, egyre írnék, egy vén toronyban szűne szüntelen. Oly boldog lennék, Istenem, te vagy. Kiszínezném vele az életet. És most képzeljék el, hogy rettenetes nagy nyár van. Döglesztő. 30-as év. Tiszapart. Szépen éppen ott jár. És mit lát? Ül egy szegény halászember, kettesben a néma csenddel. Ott ül füst nélkül pipázva, a tolvajhálót vigyázza. Kezdje a hálót emelni, alatt nem tud benne lelni. Póklábat mennyit leszállnak, kút, kazalfa, állva állnak. Állnak fenn, áll fel. Nem jön fecske, nincs egy szellő. A víz nem látszik, hogy folyna. Isten, mintha bób is volna. Talán el is felejtette, hogy a földet teremtette, a Tiszát is beletette, a halászt is leletette. Hát tisztelt Hölgyeim és Uraim, ehhez a vershez kapcsolódik egy rövid anekdóta, amit szeretnék most megosztani önökkel. Nevezetes anonim öreg halászunk halat ugyan nem, de egy békát kifogott a hálójával. Mint ahogy az ilyen esetekben lenni szokott, megszólalt a béka. Öreg halász, megfogtad az Isten ládát. Hát tudd meg, hogy én egy elvarázsolt, gyönyörű hercegnő vagyok, és ha megcsókolsz, hát visszaváltozom, és téged nagyon, de nagyon boldoggá teszlek. Hát az öreg nem szült semmit, továbbadatott a hálójával és a csalikkal. Hát a béka megint megszólal. Hát süket vagy, hát csókolj meg, és szerelmemmel a mennyekben röpítellek. Az öreg tovább hallgatott, a béka meg folytatta. Boldoggá teszlek, hát ilyen szépes tüdőt, mint én, még nem láttál. Hát csókolj meg végre. Az öreg halász megfogta a békát, betette a szákjába, és azt mondta, többre megyek én egy beszélő hallal, vagy egy beszélő békával, bocsánat, azzal már lehet kezdeni valamit.
Hát kérem szépen, ha már a halat mondtam, újabban a halakkal is bajok vannak. De érdekes módon ez akkor derül ki, hogyha emberi tulajdonságokkal ruházunk fel őket. Hallgassák meg Romhányi József Haldal című versét. Egy ponyporonty és egy kis csuka kiúszott a pünkös fürdői gárhoz. Hát, ha egy kis kaland finom vacsorához. Meg is láttak ott egy ingerlő csalétket, mely a parton ülő horgászban ért végen. Bekapom, ez finom falat, mondta volna a víz alatt a ponty, hogyha a ponttól a természet nem teszi rémává a halat. Csak kap, biztatta volna menten a közismerten rosszmájú csuka. Csak a végén meg ne bánt, mert a horgász vele rád. És a kirám, kis halinám irgalmas a rendes pecás, és még nem vagyok 40 dekás. Sületlenség, szólta Márna, ki lenyelné pórul járna. Mert aki bekapja az ellenség horgát, annak bizony elvágják a torkát. Ugyan menj a víz alá, förmet rá a ponty. Ilyen olcsó közhelyeket nekem ne is mond. Be is kapta a csalétet seppiben, aztán kisült az igazság. Persze. Mivel lejárt az adásidőm, Tóth Árpád Körúti hajnal című gyönyörű versével szeretnék elszólni. Vakolt a hajnal, szennyes, szürke. Még üveges szemmel aludtak a boltok, s lomhán söpörtek a vak kővidék felvert korában az álmos vicén, mint lassú csinnek, rossz kedvű koboltok. Egyszerre két tűzfal között kigyúlt a keleték váratlan zsarájta. Minden üvegre 100 naposka hult, és az aszfalt szennyén szerteszét gurult a végtelen fény millió karátja. Bűvölten át az utca. Egy sovány akác részegen szívta be a drága napfény, és zöld pontjában tétová rezdült meg csüggeteg és halovány tavaszi kincse. Egy-két fült virága. A fénynek földi hang még nem felel, csak a színek víg pacsirtány zengte. Egy kirakatban ligadarab kelt egy nyakkendő. De aztán tompa, telt hangon a harangok is felmerültek. Bús gyászsziréna búgott, majd kopott sínjén villamos jajdult ki a térre. Nappal lett. Indult a józan robot. És már nem látták, a nap még mind dobott arancsókot egy munkásnak kezére. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, köszönöm, hogy itt